Szevasztok emberek, én Dominik vagyok, és itt van velem Pocak, Máté, én és Levente. És ma megcsináljuk azt a kihívást, amit Szabi Esnél láttam. A focis, fantás, kapufás kihívást, aminek az a lényege, hogy le kell rúgni a fantát a kapufáról. És aki győz, az nyer egy ilyen karton fantát, úgyhogy mehet is. Na, az elsőnél csak egyet kell majd lerúgni, de aztán van még 4 darab, úgyhogy majd én még lelógatjuk. Kőpapírollóval eldöntjük, ki fog kezdeni. Kőpapírolló. Pocak, kezd! Hajrá! Hát mert nyilván több volt, mint ennyi. Jó, hát így jobb lesz. Majdnem, majdnem. Mindegy, én nem lelőm. Így. Micsoda? Te voltál a legjobb. Ennyi, lerúgtam. Nagyon gyenge. Ez így túl nehéz. Túl bénák vagyunk, úgyhogy még felteszek 2-t, mert így egyszerűbb lesz. Itt leszünk egy darabig. Mínusz 1 pont Leventének, mert beakasztott nekem. Pocaknak 1 pont. Most már unom, érted? Látszik. Gyerünk, focista. Hol játszol? Loser FC. Na, könnyítés, most már 4-et is lelógattunk, mert senki nem találja el. Ne gondolkodj, meg lesz. Levente most van 0 ponton, mert ugye egyet levontunk, mert beakasztott nekem. Na és akkor most megnyerem. Nem erőlteted meg magad. Aj, na jól van most már. De... Jó? Egyszerűsítés. Na és hát remélem, hogy egyszerűsítés. Jól beleáll. Wow. Van 1-et. 2, jó? 1. 2. Mínusz 1-ről indultál. Meg mínusz 20-ról. Megadjuk. Dehogy adjuk. Kaptad már. Kiállítva. Vesztett. Kész. De hogy igen. Nagyon gyenge. Nekem van 1 pontom, Leventének, Pocaknak, Mátének meg nincs. Ez. Van 2 pontom, már csak 1 kell. Nekem is. Neked 1 van? 2 van. Nem. Na jó. Szívesen. Akkor nyere. Melyiket találjál? Azt, amely lóg. Azt még senki nem. Have you ever had a dream that you could do, you could want
Szóval természetesen én nyertem meg a Fantát, nem is vártam más, de én azért vagyok olyan rendes, hogy nekem adja az egész. Szétosztom. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, legközelebbi videóban találkozunk. Köszönöm a Fantának ezt a nagyon sok Fantát, úgyhogy egészségetekre, sziasztok!